tudjátok mit látjuk? Azt, hogy mindenkinek, aki elkezd itt tanulni, elkezd jobb lenni az élete. És azoknak lesz igazán jó, akik még azért is tesznek, hogy mások is tanulhassanak itt. Azoknak kezd el még nagyobb mértékben javulni az életük. Tehát az egész életünk az nem a véletlenre alapul, a cselekvéseidre alapul. Ha jót teszel, akkor segítenek abban, hogy jobban élj. Ha nem teszel jót, akkor minek segítsenek neked abban, hogy jobban élj? Nem érdemled meg? Ha meg rosszat teszel, hát ha meg azt a végképp, akkor kapod majd csőstül a problémát, hogy megérezd mi az, hogy következmény, érted? Tehát ezt el kell tudni fogadni, az egész élet az nem a véletlenekre épül. Akik itt tanulnak régebben, főleg szerveznek is, azok mind rájöttek, hogy nem a véletlenekre épül. Tehát teljesen minden meg van szervezve az egész életünkben, a háttérben, a fentiek által. Hallottál már olyanokat, hogy védőangyalok, meg őrzőangyalok? Keményen tevékenykednek. Hát meg lehet győződni arról, van olyan technika, ahol be tudod hívni őket és jeleznek, érted? Az angyalok. Csak az a baj, hogy nem mentettem el ezt a technikát. Lehet, hogy nem kellett elmentenem. Átküldték nekem egyszer e-mailbe, de le kellett volna menteni. Igen, akkor még korai volt, de ez nem most volt, már 10 éve. 15 éve legalább. És úgy megtapasztaltuk, érted, hogy vannak angyalok, és lehetett jelzést kérni tőlük, és adták a jelzést, gyertyával, érted, lehetett látni. És abban a pillanatban válaszoltak gyertyán keresztül. Tehát a gyertyalángon. Igen. Tehát van ilyen technológia. Jó, tehát most mondok példát. Jó, hitetleneknek mondom a példát. Nem tudom, tudjátok-e, hol van a Föld szívcsakrája? Nem Dobogókön van. Dobogókön mellett van, Rámhegyen. Oké? Rámhegyen. Ez a Rámhegy, ez nem egy nagy hegy, nem olyan nagy, mint Dobogókő, ez egy sokkal kisebb. Dobogókőről rálátni erre a Rámhegyre. Pár kilométerre van Dobogókőtől. És a kilátóból gyönyörűen rálátni. És fölmész oda, és ott vagy fönn másfél órát, és ott csinálsz olyat, hogy ölelgeted a követ, a nagy sziklát, ott van a Ferenci szikla, az a szívcsakra közepe, Ferenci szikla, ott ölelgeted, érted? A Föld szívcsakrájának a közepe, és ölelgeted, és utána fölveszel egy kavicsot, és tartod a kezedbe, és elkezd dobogni a kezedbe a kavics. A hitetlenek, érted, azok lepetéztek ott a helyszínen, ott voltunk fönn 36-an, szó szerint, érted? Nem hittek az érzéseiknek, hogy egy kő dobog a kezében, érted? És a 36 emberből egy csomó hitetlen volt, és utána mind észrevettem. Mit gondolsz, miért hívják Dobogókőnek? Mert onnantól kezdve, képzeld, Rámhegyről visszamentünk Dobogókőre, és minden követ, amit megfogtunk, dobogott. Az összes. Érted? De ehhez ugye ott meg kell élni azt az energiát, ezt a Rámhegyen. Tehát lehetsz te bármennyit Dobogókőn, nem fogod megélni. De ha lemész Rámhegyre, tehát ott lemész, és utána fölmész. Jó meredek, azt meg kell mászni. De nem olyan meredek, hogy bárki ne tudná megmászni. Tehát voltak ott 60 év fölötti emberek is jócskán. És fölmentek, és mindenki megtapasztalta, kellett hozzá, hogy az energia átjárja. Kellett hozzá másfél óra. És onnantól kezdve megszűnt a hitetlenkedés. A kocsival nem lehet oda menni, csak a Dobogókőre, onnan gyalog kell menni. Jó? Különleges engedélyek kellenek, hogy oda megy kocsival.
Jó, tehát csak azért mondom ilyen dolgokat, hogy akik hitetlenek és nem hisznek ezekben a dolgokban, akkor meg kellene tapasztalni. Mi azt is megtapasztaltuk, hogy gondold végig, ilyen szekrény, hogy hol nyissam ki? Azt úgy se látják, itt mutatom nektek. Ezt úgy hívják, hogy kivetőpánt. Ezt nem tudod becsukni. A kivetőpántos ajtót akkor tudod becsukni, a fogod és becsukod. De az visszarugózik. Tehát a kinyitott helyzetében visszarugózik, ha egy kicsit meglököd. És hogy tud becsukodni egy lakásban? Magától a kivetőpántos ajtó. Elvileg sehogy. Úgyhogy ott van egy szellemlény és becsukja. És mindig akkor történtek ilyen dolgok, mikor anyósom nálunk volt. És hozta apósomat, aki meghalt mit tudom én hány évvel azelőtt, érted? Tényleg. Az azt jelenti, hogy apósom jelzett. Hogy tud egy távirányító, le van rakva az asztalra, ott van a tévé, és fogja és bekapcsol. Nem volt áramszünet, mert ilyenre csinálnak olyanokat, hogy a tévé, a áramszünet van, akkor visszakapcsoláskor bekapcsol. Érted? De nem volt áramszünet. És ott vagyunk, megint anyósom ott volt nálunk, természetesen hozta apósomat. Persze. Nem ment el apósom, hozta magával. És amikor nálunk volt, ilyen dolgok történtek, érted? Mikor anyósom nálunk volt. Egyébként sose. És fogta, és nem volt húzat, nálunk a lakásban nem tud húzat lenni, jó? Csak hogy tiszta és világos, ott nincs húzat. Úgy van, hogy zárt az egyik feléről, és ezáltal nem tud húzat, nincs kereszthúzat. Itt tud ajtókat csukogatni a kereszthúzat. Nálunk még életben nem csukta be a kereszthúzat az ajtót. És ki volt nyitva az ajtó, és szépen becsukod, és ott láttuk mi a saját szemünkkel, nem úgy, hogy nyitva volt, azt mentünk arra, azt becsukod, ott előttünk becsukod, a tévé ott előttünk kapcsolt be, ott Marian is ott volt, a feleségem, meg én is láttuk. Érted? És akkor emberek nem hisznek ilyen dolgokban. Azt tudod mi a baj? Az a te bajod, nem az enyém. Az a baj, tudod, hogy mikor az emberek a haláluk felé közelednek, akkor ezeket megtapasztalják. Csak akkor már késő. Tehát olyanok voltak, hogy például a halál felé ment az adott illető, ez egy rokonunk volt, a Mariannak a nagynénye, egyik nagynénye. És szó szerint a halál felé ment, és elkezdett mondani, hogy már itt van nála a bátyja, meg stb. Stb. Érted? Halála előtt. De aztán gyorsan elhoztuk a kórházból, és akkor utána még élt pár évet. Érted? De a kórházba meghalt volna, és már arról számoltott be, mikor Marian benn volt látogatni, hogy ott vannak már az elhalt testvérei. Érted? De ez nem látomás, hanem a haldoklóhoz jönnek segíteni, ha megérdemli, akkor segítik, hogy elvigyék, érted? Hogy tehát a fénybe elvigyék, hogy ne kelljen elküldeni. Tehát, hogy az embereknek meg kelljen elküldeni a fényben, és ezért átsegítik, és elviszik a fénybe. Érted? Mert ebben nem kell hinni, nem kell hinni ezekbe, nem is kell tudni, hogy ilyenek léteznek, éld úgy az életedet, mint eddig, és egy nagy káosz lesz az egész életed, mert semmit nem fogsz érteni, érted? És az ember úgy működik, hogy nem érti az élet és az ember működését, akkor tanácstalan lesz, érted? És a nagy tanácstalanságában a hangulata lemegy, és hibát hibára halmoz. Az a dolgunk, hogy jobbá tegyük ezt a világot, azért vagyunk itt, azért ülsz te most itt, érted? Különben nem intézték volna azt, hogy ide kerülj. Én nem ellenkezném a saját teremtőimmel, érted? Nem ellenkeznék, meg angyalaimmal a helyedben. Tehát aki itt van, aki találkozott valaha velünk, és nem ellenségesként találkozott, akkor ezt mind küldték, mind, érted? Miért? Mert azért születtél,
hogy együtt tegyünk azért, hogy legyen egy normális emberiség, egy olyan korszaka ennek az emberiségnek, ahol az emberek szeretetben, békében és boldogságban együtt tudnak működni. Én 91 óta működök együtt emberekkel, 91 óta, érted? És sokkal jobb együttműködni emberekkel, mint nem, sokkal jobb. És szerinted a használható tudásra az embereknek nincs szükségük? Nincs? Hogy ne lenne szükségük? Még akkor is, ha nem tudják. A bolygón nem az a baj az emberekkel, hogy nem tudják a dolgokat, hanem az a baj, hogy nem tudják, hogy mit nem tudnak. Érted? Az a baj, hogy nem tudják, hogy mit nem tudnak. Ez a legnagyobb baj.